Én Sanyi vagyok, és ez egy újabb videó, és ez egy hangpróba. A képen sok kutyus láthattok, akik táncolnak. Dance, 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 tű. Megjött régi kis alakba barátunk. Toljad neki. Jó lesz. Na. Hát ennyi a videó. Köszönöm a figyelmet, és please iratkozzódjál föl, meg lájkold a videót. Én Sanyi voltam. Sziasztok!